Ezben a Credo motorja vinyog, bazd meg úgy, hogy a fülem már kiszakad. A dobhártyam, bazd meg buszikek és nem lehet rajtuk ülni. Hát minek az, mert a Credo a motorja vinyog, bazd meg úgy, hogy a fülem már kiszakad. A dobhártyám, bazd meg az ilyen minőségtelen buszoknak, ha nem kéne már forgalomban lenni Credo. Van és maximum meg három tudok, mert utána megfelel, az inkább leszállok. A gejs meg a dobhártyám, és meg már az a vízem fölforog, geci, mert nincsen klíma, bazd meg az ablakokat alig lehet kinyitni, tehát Magyarországnak ez kell szerencsére. Hívjuk föl a 382-t, ami egy nagyon jó kis járgán ki lehet nyitni. Az ablakát is nem lehet megfőni, mert a meg olyan jó kényelmes ülése van, ez ma miért nem tudjuk megcsinálni? Modern busz, de hát Magyarországnak nincs pénze meg német gecik, nem akarják, hogy kényelmes ülésen üljünk, mert Magyarországnak ez jó, gondolják. Magyarországnak nincs pénze meg német gecik, nem akarják, hogy kényelmes ülésen üljünk, mert nekünk Magyarországnak ez jó, gondolják. Magyarországnak nincs pénze meg német gecik, nem akarják, hogy kényelmes ülésen üljünk, mert nekünk Magyarországnak ez jó, gondolják.